dolgozik, és csak nagyon későn jön haza. Nyugodj meg, aludj egy kicsit. Nem szabad. Meghallom. Még nem beszélek Paulinával. El kell mondanom neki az igazságot. Philo, el kell mondanom neki. Bárcsak megtudná Carlos Daniel bátyám, hogy mit művelsz Paulával a háta mögött. Hát miért nem mondod el? Nem akarok fájdalmat okozni neki, nem akarom, hogy bűnt kövessen el ebben a házban. Az úr a tanúm rám, mennyire fegyelmezem magam, hogy ne járjon el a szám, hogy ne mondjam el, milyen is Paul... Carlos Daniel. Miket beszélsz Pauláról? Tudom, hogy érdekelni fog az ajánlatom. Halljam, Paulina, mennyit kérsz azért, hogy beköltözz a házamba, és átvedd a helyemet? Ön arra kér, hogy helyettesítsem a saját házában? Pontosan arra. És ezért nagyon bőségesen megfizetlek. Mit szólsz hozzá? Miféle igazságról beszéltél, Estefania? Ez csak ránk tartozik, sógor. Tudod, hogy Estefaniával milyen gyakran veszekszünk? Azért jöttem be, mert kiabálást hallottam. De a hugom valami igazságról beszélt, és Pauláról. Te is tudod, hogy Estefania mennyire gyűlöli a feleségedet. Bár én igyekszem meggyőzni, hogy Paula valóban remek feleség, és jó anyja a gyerekeknek, bár nem a sajátjai. Igaz, szerelmem? Mit akarsz, te áruló? Felhoztam a vacsoráját, asszonyom. Az nem lehet, hogy egy falatot sem eszik. Semmit se akarok enni. Az orvosságomat akarom. Szükségem van az orvosságomra, kérlek, Fidelina, legalább egy icike-picike kis kortyot. Kérlek. Nem, Piedad asszony. De hát mit számít az neked, ha adsz egy kis pohárka konyakot? Csak hát nem lehet, mert Carlos Daniel úr megtiltotta, hogy adjunk. Akkor hívd ide Carlos Danielt! Szólj az unokámnak! Jöjjön ide! Jöjjön azonnal! Hívd csak ide! Hívd már ide! Már számtalanszor mondtam neked, hogy Paula a feleségem, és neked tisztelned kell őt. Piedad, mama, téged hív Carlos Daniel, nem hallod? Menj be, engem pedig hagyj békén! Még beszélünk a feleségemről, Estefania, mert ez így nem mehet tovább. Nem válaszolsz, Paulina? De hiszen ez őrültség. Ez nagyon előnyös ajánlat. Te a házamban eljátszanád a szerepemet. A házasszonya lehetnél, engedelmeskednének neked és tisztelnének. Hidd el, csodálatos életed lehetne, mondjuk úgy egy évig. Egy év elteltével visszamennék, újra elfoglalnám a helyemet, te meg kapnál tőlem egy tekintélyes összeget, ami örökre megoldaná az életedet. Ó! És akkor soha többé nem kellene a női mosdóban dolgoznod. Mondja, miért akarja, hogy átvegyem a helyét? Hogy egy évig végre élhessem az életemet távol azoktól, akiket gyűlölök. Az orvosságom, Carlos Daniel. Add ide az orvosságomat. Tudod, hogy nem élhetek nélküle. Ha nem hagyod abban, meg fogsz halni, nagymama. Nem akarom, hogy egy korty konyakot is igyál. Te gazember! Gonosz vagy! Piedad, mama, ezt érted teszem. Alkoholista vagy, hát nem veszed észre. A gyermekeim nem láthatnak így. Ezzel rossz példát mutatsz nekik. De hát beteg vagyok. Szükségem van a konyakra, hogy jobban legyek. Hogy alhassak. Az orvos azt mondja, hogy nincs rá szükséged. Így csak szép lassan megölöd magad. Paula az egyetlen rendes ember ebben a házban. Mert ő ad nekem konyakot. Nézze, Paula asszony, megértettem, de nincs az a pénz a világon, amivel rávehetne egy ilyen csalásra. Ugyan már, Paulina?
Ne aggályoskodj annyit. Biztosíthatlak, hogy ezzel nem ártass senkinek sem. Ha helyet cserélek magával, az bűn. Mondd csak, nincs szükséged a pénzre. De igen, nagyon is. Beteg az édesanyám. Akkor nem értem, mit akadékoskodsz. Becsületes vagyok, asszonyom. A becsületesség nagyon képlékeny és régi módi dolog, kedvesem. Számomra nem, asszonyom. Számomra a becsület nagyon fontos dolog. Ezt úgy érted, hogy rám ne számítson abban, amit tervez Paulina asszony. Rám ne! Édes Istenem! Remélem Paulina hazaér, még mielőtt ez a szegény asszony meghal. Nagymama, szeretném, ha felkelnél. Nem. Sokkal jobban érzem magam itt az ágyamban. Így legalább senkit se zavarok, Carlos Daniel. De ezzel tönkreteszed magad. Muszáj felkelned, sétálnod. Sétálj a házban, ahogyan régen. Piedad, mama, hogy hagyhatod, hogy egy gonosz szenvedély legyőzzön, mondd? De ez miért zavar téged, Carlos Daniel? Miért? Mert szeretlek, nagymama. Fáj, hogy tönkreteszed magad. Hiszen tele voltál energiával. Mindig is te voltál a brácsóház szíve és lelke. Igen, de az akkor volt. Már nem, kedvesem. Most egy öreg hölgy vagyok. Már csak nyugalmat akarok addig, amíg meg nem halok. És az orvosságomat. Csak ennyit, kedvesem. Mi van veled? Nem szereted a dédunokáidat? Hiszen ők nagyon fiatalok. Tudom, hogy nekik ott vagy te, és ott van Paula. Nincs szükségük rám, édesem. Nincs Dehogy szükségük nem, szükségük van rád. Tudod, amikor Lisette és Carlito feljönnek ide, jókat nevetünk. Mesélek nekik, énekelünk, és... De hányszor látnak téged részegen? Azt kell mondanunk nekik, hogy beteg vagy. Ez nem szomorít el, nagymama? Rendben, Paulina. Nem nyaggatlak tovább a válaszod miatt. Gondold meg, fontold meg az ajánlatomat. Bőven van még idő. Igazán nincs mit meggondolnom. A válaszom mindig az lesz, hogy nem. Még találkozunk, mindent köszönök. Zseniális voltál. Ezért megérdemled a jutalmat. Nem, inkább nem, csak ha már döntöttél. Ezen a számon megtalálsz, ha sikerült döntened. Tudom, hogy elfogadod. Jó éjszakát! Kedvesem! Jaj, édes Istenem! Jaj, Istenem, muszáj orvost hívnom! Siess, kicsikém! Az édesanyád meg fog halni! Mama! Szegénykém! Ki kell hívnunk az orvost, Paulina. Igen, Filoména, de nincs pénzem, hogy kifizessem. Ugyan, hiszen ismered a doktor urat, nem kell fizetned. Majd csak akkor, hogyha lesz pénzed. Majd én megkeresem. Maradj csak a mamáddal. Maradj csak. Itt vagyok, mama. Nyugodj meg. De muszáj beszélnünk. Üdvözl, légy, Mária! Kegyelem asszonya, az Úr veled van. Áldott légy, Mária! Ó, ha újra szeretne engem. Bár csak megint minden olyan lehetne, mint régen. Amikor még a karjaiban tartott. Amikor engem csókolt. Amikor...
Oldsd már el a lámpát! Nem hagysz aludni. Még imádkozom. Akkor imádkozz kint, és ne zavarj már! Bármit teszek, csak zavar. Bezzeg, ha Pauláról van szó. Jó, elég legyen már, ne nyaggass, Estefánia! Nem akarok aludni! Nem akarok aludni! Nem akarok! De hiszen már éjjel 1 óra is elmúlt, Carlitos, most már muszáj aludnod. Miért nem alszol, Carlitos? Hozzád beszélek, bújj elő. Nénikém, nagyon félek. Egy óriási denevért láttam. Képzelődsz, aludj már! Nem, nénikém, nem akarok, nagyon félek. Te kisfiú vagy, nem pedig kislány. Gyerünk, alvás! Nem, nénikém, Alvás. kérlek, ne. Tessék aludni! Nem. Aludj már! Azt mondtam, hogy Nénikém, aludnod szépen kell. kérek, ne. Aludj szépen! Csend Kérlek, legyen! ne. Csend legyen! Úgy is meggyőzöm, hogy vegye át a helyemet egy évre. Nem számít, mibe kerül. És akkor egy időre megszabadulok a férjemtől. Hogy haladnak, Memo? Nagyon lassan, Szenyor Brácsó. Szerintem holnap után biztosan nem tudjuk leszállítani a megrendelést. Maga és Leandro felel azért, hogy időben szállítsunk. Túlórázzanak, amennyit csak kell, de muszáj szállítanunk. Rosszul megy a gyárnak. A végén csődbe megyünk. Megértette? Értem, uram. A papával akarok aludni. A papával akarok aludni, mert nagyon félek. A papád még a gyárban van, különben is túl nagy vagy ahhoz, hogy vele aludj. Fidelina, Tessék, asszonyom. hagyja szépen itt, és olts el a lámpát. Ha Ne, megkérhetném. nénikém, ne hozd le a lámpámat. Nagyon félek, nagyon félek. Leoltjuk a lámpát, és egyedül hagyjuk. Kérlek, ne hagyj egyedül, Fidelina. Nagyon félek. Nem. Ettől majd megnyugszik. Doktor úr, hogy van? Közel a vég, kicsim. Már nincs sok ideje. Átkozott asszony. Ő tette tönkre az életemet. És ha nem jönne vissza, ha soha többé nem jönne vissza. Mit keresel itt kint? Nem tudtam aludni. Akkor beszélgessünk Pauláról. Miatta került ilyen állapotba, Piedad mama? Ő a feleségem. Azért ad konyakot neki, hogy ne hallja, a helyében te is ezt tennéd. Nem tenném meg. Ez lelkiismeretlenség. Te meg mindig a templomba menekülsz. Te sohasem vagy itt. A feleséged meg csak utazgat. Orvoshoz ment. Te is tudod. Paula türelmes a nagyival. Kedves és szerető a gyerekekkel. Hogy türelmes, mert folyton leítatja a nagyit? Azért kedves a gyerekeidhez, hogy mindent megadj neki. Gyűlölöd, mert irigyled. Igen. Azért irigyled, mert szép, fiatal, vidám. És mert szereti az életet. Paula pokollá tette az életünket. Amikor nincs itt, kihalt a házunk. Nincs nevetés. Nincs boldogság, nincs egy kedves hang, nincs többé Kiölte ki a boldogságot a házból. Ő volt, csak is ő a hibás. Paula tette. Holnap reggel azonnal vedd meg ezt a gyógyszert, kicsim. Sokba fog kerülni, uram. Igen, nagyon sokba. Istenem, Ez az egyetlen, ami kicsit enyhíti a fájdalmait, míg eljön az utolsó perce. miből vegyem meg? Hiszen még önnek sem tudok fizetni. Emiatt most ne aggódj, már beszéltem a doktor úrral, és azt mondta, hogy nincs semmi baj, kicsim. Nagyon szeretnék rajtad segíteni, de én is szegény vagyok. Nem, köszönöm, uram, nem szükséges.
Ne aggódjon. Valahogy csak szerzek pénzt az édesanyám gyógyszereire. Ez nem igaz. Paula jó szívű és szereti az életet. Megkeseredett nő vagy, aki nem hajlandó megváltozni, pedig van egy fiatal és jóképű férje. Tömjén szagod van. Szegény nagymama már nem a régi. Carlitos fiam sajnos beteg. Csak Lisette és Paula hoznak egy kis napsugarat a Bradshaw házba. Nem voltunk ilyenek, amíg nem vetted el Paulát. Elég volt, Estefania! Jobban tennéd, ha nem bántanád folyton Paulát, mert szeretem őt. Nagyon is. Ne felejtsd el, hogy ő a házasszonya. Itt ő parancsol neked. Ezt jól jegyezd meg. Indulsz dolgozni, kicsikém? Igen, Filó. Egész éjjel imádkoztam az úrhoz. Remélem adnak valamit a klubban. De hát miért nem kérsz kölcsön Oswaldótól? Nem, neki sincs. Különben is. Ez egyedül rám tartozik. Nekem kell megszereznem. Van egy olyan érzésem, hogy meg is szerzett, kicsim. Mert csak nyugodtan. Majd én itt maradok édesanyáddal. Köszönöm, Filó néni. Nem akarok iskolába menni, Fidelina. Pedig muszáj elmenned, Carlitos. Nem, kérlek, Fidelina, mondd, hogy nem vagyok jól. Menj, ne légy gonosz. Hát nem én maradtam veled egész éjjel, és még a lámpát se oltottam el, csak hogy te ne félj. Igen, tessék. Mit keres itt ilyen korán Paulina? Tessék, jöjjön csak. Miben segíthetek? Egy kis pénzre lenne szükségem. Orvosságra kell a mamának, mert haldoklik. Így is sokkal tartozik Paulina. Kapott hitelt, előleget. De az az anyámnak kell. Már nem tudom, mióta kér pénzt a betegsége miatt. Ezért nem marad soha semmi a fizetéséből. Bocsássa meg, hogy nem beszélgethetünk, de sok dolgom van. Pénteken fizetés lesz. Ugyan, ez alatt a néhány nap alatt nem hal meg az édesanyja. Az anyám mindenképpen meghal, uram. És én csak azt akarom, hogy ne legyen olyan fájdalmas a halála. Nem értem, miért hozol nekem ilyen szörnyűséget, ahelyett, hogy adnál egy kis konyakot. Nos, azért, mert ez a teja megnyugtatja önt, míg a konyak csak felizgatja. Jó. Nagyon meg fogod bánni, ha majd meghalok. És leginkább te. Mert egy hálátlan asszony vagy. Nem értékeled, hogy én mindig milyen jó voltam hozzád. Nos, nem fog meghalni attól, hogy nem iszik. Ellenkezőleg sokkal tovább fog élni. Háló! Paula asszony, én vagyok a hasonmása. Beszélnünk kell. Lalita, nem keresett Paula asszony? Nem, uram, nagyon korán van. Hogy van a nagymama? Nos, még nagyon ideges, uram. Felvittem a tejáját, de az sem nyugtatja meg. Egyetlen kortyitalt se kapott. Paulának se kellene adnia neki. Igen, uram. Persze csak azért teszi, hogy ne kelljen hallgatnia a kiabálását. És Rodrigo bátyám se keresett még, Lalita? Nem, uram. Uram, talán beszélnünk kell Carlitosról. Olyan ideges, hogy szinte rosszabb, mint Piedad mama.
este nem akart egyedül elaludni, és ma nem akart iskolába menni. Nem is tudom, de olyan feszült és rémült. Szegény kicsi fiam. Reméljük idővel csak kinövi. Az orvos azt tanácsolta, hogy legyen sokat a levegőn. És ez így is van. De szegénykém beteges, mint az édesanyja volt. Nyugodjon békében. Micsoda tüske ez a szívemben. Bemegyek a gyárba. Olyan szerelmes abba a borzasztóan gonosz Paulába, és szegény annyira boldogtalan miatta. Paula olyan, mint egy betegség. Bár csak sose jönne vissza. Tudtam, hogy eljössz. Nos, hallgatlak. Hogy döntöttél? Sehogy. De nagyon kétségbe vagyok esve. Egy kis pénzre lenne szükségem. Mit adsz cserébe? Bármit megadok, amit kér. Magyar Szöveg Kis Katalin. Paula és Paulin. Hétköznap 15 óra 20 perckor az RTL. Rendezőasszisztens Altekker Gabriella. Gyártásvezető Szegedi Anita. Szinkronrendező Miklósi Judit. Producer Kovács Zsolt. A szinkront az MRTL megbízásából a Synchron Systems készítette.